Sokan töltik a medencéjüket kútvízzel, ami egy nagyon jó olcsó megoldás, olcsón fel tudják tölteni a medencét. Viszont ezeknek a vizeknek a vastartalma lényegesen magasabb lehet, mint a hálózati vízé, ami ugye fejfájás is okozhat. A klór kicsapja a vastartalmát a víznek, bebarnul a medence víze. Hát ezt a problémát könnyedén orvosolja egy jó homokszűrős víztisztító. Mindjárt meg is mutatom, hogy kb. Egy heti szűrés után visszamosatta, mennyire barna, vöröses, koszos víz jön vissza a homokszűrő visszamosató ágából.